Riporterünk kivételes ajándékot kapott a sorstól, bár lehet, hogy más frászt kapott volna a 240 km/h sebességtől. A gázpedált nem más, mint a 2008-as világbajnok Lewis Hamilton nyomta tövig, aki még száguldás közben is kedélyesen cseverészett anyós ülésébe fúrhodó kollégánkkal. Hey, I'm Lewis Hamilton, and we're at Goodwood in the UK, and you're watching Focus. Száguldás a versenypályán 240-nel Lewis Hamiltonnal. Két sérültet jeleznek. És száguldás egy mentőautóban a Váci állomásról. Nagy Alex és csapata egy baleset helyszínére siet. A 20 éves mentőápoló egy játék nyerteseként Hamiltonnal találkozhatott Angliában. 2008 világbajnoka pedig elvitte őt néhány körre. Kedvenc pilótám nekem Kimi Räikkönen volt, de ugye ő már nincsen, úgyhogy jelenleg Sebastian Vettel, akinek szurkolásában is lesz a világbajnok. Bár azért Hamilton, ő is nagyon jó pilóta szerintem. Alex szerint a mentőzés néha hasonlít a Forma 1-hez, hiszen amikor életet kell menteni, nem számít mennyivel száguldanak. A mentős egy ajándékcsomaggal is készül a pilótának, de hogy mi van benne, az még titok. Londontól 160 kilométerre érkezünk meg Anglia egyik legendás versenypályájára, Goodwoodba. Alex azonnal fényképezni kezdi Hamilton autócsodáját, majd a versenyző overába öltözik. Ez lesz a sisakod. És íme megérkezik a száguldó cirkusz színesbőrű világbajnoka, akit hatalmas tapssal fogadnak. Hamilton az év utolsó versenyéről mesél többek közt Alexnek is. Kiderül, szabadságra már nem megy idén. Hát nem hiszem, hogy lesz rá időm. Kimaradt a síelés tavaly is. Én inkább vízisízni szeretek, de hát most már hideg van hozzá Svájcban, nem úgy, mint Magyarországon. Hamiltonnak most adunk földrajzból egy nagy egyest. Aztán szóba kerül az X-faktor, amiben a pilóta is érintett lehet, mivel barátnőjéről, Nicole Scherzingerről az a pletyka járja, hogy jövőre ő lesz Amerikában az egyik mentor. Előfordulhat, hogy a barátnődet elkíséred majd egy X-faktor adásra Amerikába? Én? Igen. Hogy énekeljek? Csak elkísérd. Nem hiszem, bár nagyon sokszor elkísérem őt mindenhova. Jövő héten például a Men in Black 3 forgatására megyek, amiben játszik. Sok koncertjén is ott voltam, szeretem őt megnézni. Én is az X-faktoron nőttem fel, szóval, ha a mentor lesz Amerikában, azért tök jó lenne őt megnézni majd munka közben. Most pedig jöhet Alex nagy álma, együtt száguldozhat a bajnokkal. Nagyon jó volt. Néha azt hittem, hogy konkrétan leszakad a fejem egy-két kanyarban. Nagyon durván vezet Hamilton, de hát ezzel elvárható egy Forma 1-es pilótától szerintem. Hamiltonnak az élményt ajándékokkal hálálja meg. Egy mentőautómodellt és egy DVD-t kap, ami kollégái munkáját mutatja be. Nagyon jó. Ha esetleg megszűnne a munkám, talán kaphatnék nálatok valami melót. Örülök, hogy találkoztunk. Meglepetésként Hamilton még a Focus riporterét is megkocsikáztatja, majd nyitott autóval égetjük a gumit a célegyenesben. Na, ez nem volt rossz. Körülbelül 240 km/h-val száguldottunk, és éppen arról beszélgettünk, hogy mennyire szeretne ő is rallizni. A száguldás után irány Woking és a Csili-Vili Forma 1-es gyár, ahol magyar tévé még sohasem járt. A felülről yin-yang alakú épületet 300 millió fontból, azaz 90 milliárd forintból építették egy mesterséges tóra. Itt találkozunk a sajtó szóvivővel, aki körbevezet minket. A tónak nagyon fontos szerepe van, mert a vizet ezekbe a hűtőtartályokba felszívjuk, majd a szélcsatornát ezzel hűtjük le, amiben teszteljük az autót. A víz így felmelegszik, amit utána fűtésre is használunk, majd megy vissza a tóba. Úszómedence, különleges konditerem és gyönyörű kilátás a dolgozóknak. Itt vannak Räikkönen, Ayrton Senna vagy éppen Niki Lauda egykori versenyautói is. A vitrinek pedig tele vannak megszámlálhatatlan kupával, szinte minden polcra jut egy valamelyik magyar nagydíjról is. Ez az a kupa, a világbajnoki trófea, amit a tévénézők sose láthatnak, ugyanis ezt mindig december végén egy ünnepségen adják át a világbajnoknak. Ez jelenleg most még itt van a McLaren központjában, egy hónap múlva azonban majd átszerítják a Red Bullhoz, hiszen Sebastian Vettel lett 2010-ben a világbajnok.
A titkos szobákban most is gőzerővel építik a jövő év autóit. Lewis Hamiltonnak is jó emlékei vannak a tökéletesen tiszta űrkomplexumról. Egyszer például a saját versenyautónkat kellett összerakni egy forgatás alkalmával, Buttonnal. Aztán versenyeztem már a folyosókon egy mérnökkel, távirányítós kisautóval. Mindig kitalálnak nekünk nagyon érdekes eseményeket bent az épületben. Mire a túra véget ér, Jenson Button helikoptere is landol az épület mellett. Itt szinte minden négyzetméterre jut egy világbajnok Forma 1-es pilóta, ezen azonban itt csak mi, magyarok csodálkozunk.